tulajdonképpen neked miből lett eleged, amikor ráuntál, illetve szakítottál a divatiparral? A magabiztos bunkók kezdtek el nagyon zavarni, és az nagyon zavart, amilyen stílusban elkezdtek egymással az emberek kommunikálni. Ezen a tahósodást érted, hogy nagyon leegyszerűsítsem? Igen, tudod, mindig van okosabbnál is okosabb, aki megmondja, hogy nekem mit kéne mondani. Szép meg csinos volt az anyukám, és baromi jól öltözködött. És én tulajdonképpen az anyukámnak az ízlését vittem tovább. Én mindig azt csináltam, ami szerintem neki is tetszene. Én úgy gondoltam, hogy én nem születtem olyan szerencsés külső adottságokkal, mint mások. Tehát, hogy kicsi vagyok, vékony, jellegtelen, nagyon sok mindentől megóvja az embert, ha tisztában van a saját jelentéktelenségével. És mit nekem te zordon kárpitosnak, vasszögekkel kivert ágya, van néhány mázolmányom, hát így a műcsarnok igazgatója, tán ha kijönne és megnézné. Bárki festhet egy jó képet. Bárki. Egyszer. De az amatőrt azt különbözteti meg a profitól, hogy a profi azt meg is tudja ismételni bármikor, bármilyen körülmények között. Az amatőr nem. Ezt most nem én fedeztem fel, hogy a friss tyúkszar nem ropog. Az egy puncslila kombinéba öltöztetett sziszegő kígyó. Az az építőkritika. Szeret nekik leszólni. Ez egy ilyen szokás, mint mit tudom én, Hollókön a hidegvizes leöntése a nőknek, érted? Sajnálom, és nem kérek a véleményemért elnézést, csak azért, mert ez valakinek nem tetszik. És te könnyen engedsz beleszólni a szövegedbe, vagy mondjuk az adott regény szerkezetébe? Hát ha Marika néni szól be a folyosóról, vagy szól bele, akkor nyilván nem. Ha az ember bukik, mert volt ilyen egyébként, akkor pár dőz mancika elkurtuk a lépést, hátraarc. Erőt kell kifelé sugározni, erőt kell kifelé mutatni. De ez volt a szocializáció. A sikereimet nem tudták meggyilkolni, azért nem tudták meggyilkolni, mert szedtem a sátorfámat. Azt nekem ismert emberként átélni, hogy 24 óra leforgása alatt leszel senki, az egy nagy tanulság. Rosszul esett? Nem esett rosszul, hanem beigazolva láttam a saját jelentéktelenségemet. A legtöbb ember arra büszke, amit pusztán a véletlennek köszönhet. Az, hogy mondjuk például hova születik, nem arra kell büszkének lenni, hanem arra kell büszkének lenni, hogy ott, ahol születtél, mit csináltál.